16. ének Komoly öreg vejnemőjnen, Fő-fő táltos mind végiglen, Csónakot akar kisütni, Új deregét nyelbeütni. Ködös félszigetnek orrán, Párás föld szeletnek ormán, Fája nincs Ladik Kovácsnak, Deszkája deregjácsnak. Ki fog néki fát keresni, Ki fog tölgyet döntögetni, Vejnemőjnen csónak ául, A dalosnak talp fájául. Pellervojnen mezőn termett Szampsza nevű pici gyermek az fog néki fát keresni, az fog tölgyet döntögetni, vejnem önnen csónakául, a dalosnak talpfájául. Útnak indul, el is lépdel, hajnal szaki táj felékel, mén egy dombra, másra végyen, harmadikra hág egy végyben, vállán színaranya fejsze, a fejszébe réznyél ütve. Hát egy nyárfa kerül közt három öl magasnál, nem több. Készül a nyárjat döntenie, fát fejszével döngetnie. Megszólal a nyárfa nyomba, maga szóval septem mondja. Mit szánsz, ember, én belőlem? Ugyan mit kívánsz felőlem? Pellervói szamsz a gyermek, arra szóval így felel meg. Te belőled azt ad szánom, azt keresem és kívánom, Vejnemöjnen csónak tatját dalosnak deregjedeszkát. Kurtán furcsán szól a nyárfa, a százágú szaporázva. Csónak lennék, csorgós lennék, ha deregjes üljedeznék. Oda vagyok, tőbül odvasodván. Háromszor a nyár ivadján, belem pondró eddegélte, gyökereim féreg élte. Pallervói szamsza gyermek mendegélget onnan messzebb gondolkodva lassan lépd el, éjszakféli táj felé kell. Egy fenyő jön véle szemközt, hat ölnyi magosnál nem több. Fát fejszével sújtja, sújtja, kampósával kopogtatja. Kérdezgeti, szólogatja, válna-e fenyő belőled, csónaktatja vejnemőnek, dalosnak deregje fája. Vaktában a fenyő szólal, maga förmed nagy fenszóval. Nem lesz én belőlem csónak hordozója hat faboltnak, fenyő a fám, horonyos fajtám. Jegyzet, horonyos, odvas. Háromszor a nyár ivadján csúcsomon egy holló hintált, ágamon vakvarjú vakogott. Szamsza Pellervói gyermek mendegélget, mindig messzebb gondolkodva lassan lépdel, nyárszak féli táj felé kell. jön egy tölgyfa véleszem közt, körül csak kilenc öl, nem több. Kérdezgeti, szólogatja, válna-e belőled tölgyfa zsákmányvivő csónak talpa, Hadberi deregjet adja. Tölgye bölcsen válaszolja, a makkosfa tudván tudja tánfa tőlem annyi, Egy csónakhoz talpat rakni. Nem horonyos fajtám, Hóri horgas, Sem pedig belül nem odvas. Háromszor a nyár ivadján, Víg tavaszútó virrattán, fámköré a nap került, Holdvilág tetőmön ült, Ágamon kakukk-kakukkolt, Gajamon madárka guggolt. Szamsza Pallervojnen gyermek, válláról a fejszét kapja, fát fejszéjével csapja, a száz élőjével szabja, tölgyét settiben letörve remek fáját hajtja földre. Elsőbb szétosztja tetőben, vágja, végig hosszat tőben, tövéből farag fenékfát, szeri száma nélkül deszkát, dalosnak hajót atjául, vejnemőnek csónakjául. Ott az öreg vejnemőnen, fő-fő táltos, mindétiglen, Csónakot varázssal készít, deregét dalával épít, magános tölgy, megdültéből, törékeny fa, tördeltéből. Dall egy verset, Tatját dülleszt, dal egy újat, deszkát illeszt, dalol egyben harmadikat, horgait veri az alatt, bot végeit béfejezi, eresztékét egyezteti. Hogy a csónakból tíves lett, deszkák széle összeillett, híja volt még három szónak, hol a karfák alkotódnak, az ortőkék ormozódnak, fara végződik hajónak. Komoly öreg vejnemőjnen főfő mindétiglen szóval mondja fölfeleli, ó jaj nékem szánondónak, vízre nem való egy új hajócskám a habokra, tanakodik, tépelődik, bűvigékre, hogy hol akad, hol teremt hatószavakat, Föcskék feje tetejéne, Hattyúhat sora hegyéne, Vagy lútkonda váll a végén. Szó szerezni elvonul, Hattyúkat rakásra dúl, Tesz ludakban kárt eleget, Föcskékben is rengeteget, Nem talál egy szál igére, Egy igére, sőt, egy félre. Tanakodik, tépelődik, Szók százait ottan őrzi, Nyári rének, nyelvetája, Fehér mókusoknak szája szószerezni elvonul, varázsigéket tanul, réneket lesújt karámmal, mókusokat, pózna számra, került onnan szó, te egy köröm tényit sem értek, tanakodik, tépelődik, ige száz is őriződik ott alvilág manala örök tanyáin. Indul igét tuanelából hozni bűbájt alvilágból, ellépdegél fürgelábbal, bolyog egy hétig tüskönbokron, megy más hétig zelnicésen, harmadszor gyalogfenyősen, már manasziketje látszik túoni domb előviláglik. Komoly öreg vejnemőjnen hajkurászik már most fönnen, ottan tónél a vizében, manalai mélyedésben. Hossz csónakot tóni szűze, küldj kompot, manala szülte. A szorosan áterednem, magam vízen átalvetnem. Tömzsi szűze elának, alvilág alacsony lánya. Szennyesét szapulja szépen, ringyet rongyot súlykol éppen, tuoni fekete vizében, alvilág beli csekében. Jegyzet Cseke Gázló Szónak ered űzi-fűzi, maga mondja, s így intézi. Csónakot majd akkor adnak, ha okát bevallod annak, mihozott mana terére, korcsapásitól nem érve, illendő halált se halva, más halállal sem lakolva. Komoly öreg vejnemőjnen szóval mondja, fölfeleli. Tuani volt, ide lehozom, mana házamból kihúzom. Tömzsi szűze tuanelának, alvilág alacsony lánya, ő szavát ím ígyen váltja. Most leltem egy füllentőre. Ide, hogyha tuani hozna, hazádból mana, ha vonna, tuani hozna jődögélve, mana béli mendegélve, tuani sapkája fejébe, mana kesztyűje kezébe. Vaj, igazat vejneműnen, mi hozott mana terére? Komoly öreg vejneműnen maga mondja, fölfeleli. Vas vetett mana terére, tuane lába döntött éle. Tömzsi szűze alvilág alacsony lánya szóval mondja fölfeleli. Ebből tudlak füllentőnek. Manalába vas, ha honna, éle alvilágba hozna, vért virágozna viselőd, pirost permetezne öltőd, vaj igazat vejne mőnen, vaj igazat másodízben. Komoly öreg vejne maga szólal fölfeleli. Víz vetett le alvilágba, hullám húzott tuonelába. Tömzsi szűze alvilág alacsony leánya, szól viszontag ígyen váltja. Értem a hazudazóját, víz ha vetne alvilágba, hullám húzna tuonelába, visellőt csuram víz volna, szegélye csöpögne folyna, vaj való igazat végre, mi hozott manaterére? Ott az öreg vejnemőjnen bizony füllent még egy ízben. Tűz hozott le túnelába, láng vezetett alvilágba. Tömzsi szűze túlnelának alvilág alacsony leánya, ez meg így felelreája. Megismerem a hazugját, tűz ha hozna alvilágba, lángia tenne túnelába. üstököd le volna égve, bajzott bezzek pörkölődve. Ó, te öreg vejnemőjnen, csónakod, ha kívánsz innen, Vaj, immár való igazat, hagyd abba hazugságidat, hogy jöttél tanaterére kórcsapásitól sem érve, illendő halált se halva, más halállal sem romolva. Szólt az öreg Az Hazudoztam kissé bátor, füllentettem egyszer másszor. Vallom a valót is végre, csónakot varázsra a szerzék, dallal építek deregét, dallok egy nap, másnap újra, Hát ím harmadik nap múlva szánkom eltörik a dalba. Igézésbe zúzik talpa. Kis fúróért túlnelába jöttem, srófért rófért alvilágba, újjá szánkám, eltökélni dalkosárkám. Hozd ide hát csak azt a sajkát, közelbe a kompot készítsd, a szorosan áterednem magam vízen átalvetnem. Tuoni tündére leszidja manal a hölgye, megpirítja, Ó, dőre, a dőreséged, ember, elmegyöngeséged, ok nélkül jössz túlnelába, kor nélkül manat anyára. Jobb lenne bizony te országidba visszatérned, ide jött van ám, te mérdek, nem sokan a visszatértek. Szólt az öreg Vejnemőnen. Asszony az útról visszamenjen, nem a férfi, bár az alja, hős, akármi törpefajta. Hozladik ott lánya, kompot alvilágnak vére. Visz ott tuoni vére, öreg vejneműnen véle a szoroson, átszállítja, veti őt a vízen túra, maga szóval így beszéle. Hely a voltod alvilágba jössz, öletlen, Tuoni lába meghalatlan. Tuoni tündér, jó úrasszony, mana tündérje, az akcsont, kannában serétim hozza, két fülűben híven hordja, maga szóval ígyen mondja, így áll öreg vejnemőjnen. Komoly öreg vejnemőjnen néz a kannán végig hosszat. Bizony békák ívnak abban, oldalain férgek csúsznak, ő szavát ím ígyen szabja. Nem jöttem én ide arra, hogy igyam kejhéből manálnak, túlni kannából lafájak. Lerészekszik a sörivó, vészni tér a kanna szívó. Mondja Tóni úrasszonya. Ó, te öreg Vejnemöjnen, minek térsz manaterére, kerülsz Tóni környékére, míg el nem rendelt Tóni manaföldről nem fog hívni. Felel öreg Vejnemöjnen. Én csónakot építettem, új deregje dolgát tettem, hiányoltam három szónak, Farát végezve hajomnak, ortőkéjét ormozgatva. Ott, hogy nem leltem azokra, nem találtam fölső földön. Tuanelába kellett jönnöm, manai tanyára törnöm. Itt ama szavakra szoknom, ama bűvékékbe oknom. Jegyzet, oknom, beletanulnom. Az a tuani úrasszonya szóval mondja, fölfeleli. Nem adogat tuani szókat, nem oszt bűverőt manala, és te nem fogsz innen soha még világ világul léssen hajlékitba vándorolni, földjeidre válszorogni. Álomba az embert ejti, le is fekteti az utast, tuoni ágyabundájára. bundájára. Ott az ember szundikála, álmot vesz a hős magára, ember alszik, köntös virraszt. Egy vénasszony túlnelába kampós állú agbanyája, vas Vasszalagot szövegető, részhonalat öntögető, száz szemű hálót kötni elkezd, ezer szemüt egybeszerkezt, egy éjszaka nyár idején, egy vízikőnek tetején. Egy vénember túlnelába három ujjú agastyánja, Vasvejszék kötögetője, Jegyzet, Vejsze, veszőből font halászókosár. kosár, Rézgyalmok remekelője, Száz szemű gyalmot kezdekötni, Ezer szeműt tüzdelgetni, Azon éjjel, nyár idején, Azon vízi tetején. Tuoni fia, horgas ujjú, Horgas ujjú, Vaskarmúja, vonja száz szemű gyalomját, tuon el a folyó vizén át, vízen által, víziránt is, ráadásul még haránt is, hogy ne hagyja vejnem engedje uvantolajnent, még világ világul lészen, még aranyholt süt az égen, onnét, túni oldaláról, alvilági őstanyáról. Komoly öreg vejnem szóval mondja fölfeleli, Hát már végromlásom int-e, Inség napja rám köszönt-e, Itten túlni házatáin, Alvilágnak gyásztanyáin. Hamar változik egyébre, Búj septiben másik bőrbe, A tengerbe, mint fekete, Vág, mint vidrasás közibe, Vasas féregképpen mászkál, Csúszó kígyóképpen járkál. Túan el a folyója felett, túlni vejszéje, közepett. Tuani fia, horgas ujja, horgas ujja, vaskarmúja, jókorán fogott kimenni, vejszéit szemügyre venni. Lel lazackált százon is túl, kis halat ezret, anyjukost túl, vejnemöjnent mégsem leli, az öreg uvantó belit. Akkor az öreg vejnemőjnen tuanelából visszajötten fölemeli szóra száját, megereszti mondókáját. Soha olyant boldog Isten, soha olyant ne teremtsen magától menőt manába, törőt tuani tartományba. Odaért, az van temérdek, érdek, kevesen kik visszatértek ama tuanelai tájról, manabéli őstanyákról. Ő szavát még így emeli, maga mondja fölfeleli a növekvő nemzedékhez, a törekvő zsengenéphez. Sose fogjon ember fia, még világ világul lészen, ártatlannak ártania, hibátlant hibáztatnia. Busás bért fizetnek ottan, tuanelai hajlékokban. Ott vagyon az ártók helye, hibázóknak ágyok vetve, Forrókő a feje alja, sziporkázva égő szikla, kígyókból van lepedője, tuani férgeiből szőve.